Sziasztok, itt ülünk a hangfoglaláson. Körbenéztetek már? Igen, már körülbelül egy órája itt vagyunk, úgyhogy már nagyjából mindenki megnézte azt, amit érdekli. És ki mit talált, ha egyáltalán talált valamit? Jó, én olyan voltam, mint egy kisgyerek, felmentem egy pulthoz, és ilyen elektromos dobokat találtam, és én régebben doboltam, úgyhogy ilyen, mint a kisgyermekek a cukorboltban úgy, és ráadásul ilyen gyönyörű hangszínei vannak, úgyhogy én már nagyon kielveztem a helyzetet. Én nagyon csinos hostess lányokat találtam. Szóval az van, hogy van több eladó basszusgitárom, megtaláltam életem basszusgitárját, de kicsi drága, úgyhogy ezúton szeretném mondani, hogy több eladó dolog van nálam, lehet érdeklődni. Meséljetek, májusban jött ki a lemez, lett a második, ami lett egy nagy sláger. Hogy befolyásolta ez a zenekart, hogy telt a nyaratok? Úgy gondoljuk, hogy pont május óta indultam, most idestől 3 éve létezik ez a zenekar. Túl vagyunk a második lemezen is, ugye erről jött ki a Feel the Rain a második lemezről májusban. És igazából azt érezzük, hogy azóta indult el igazán a zenekar, addig is ment, szépen lassan mentünk fölfelé, de úgy gondolom, hogy most már tényleg elég sokan ismerik a Compact Disco zenekar nevét. És az esetekben külföldi terjesztésről is beszélhetünk. Hát igazából már az első lemez is kikerült külföldre, a kislemezek azok elég jól szerepeltek különböző híres DJ-k műsoraiban, rádióműsoraiban, és most az a terv, hogy a második lemez egészben, tehát az egész nagy lemez az egy nagy külföldi kiadónál kijöhessen. Jók a visszajelzések, jók a hírek, úgyhogy még semmit nem merünk erről mondani. Ez például igaz. Volt egy nagyon komoly megmozdulás Liszt évfordulóval kapcsolatban. Erről meséljetek, ez egy izgalmas program volt, hogyha jól tudom. Hát igen, ez egy nagyon izgalmas munka volt, ugyanis itt ugye egy Liszt Remix, ez volt a rendezvény neve, ez némileg sugallja is, hogy mit kellett csinálni, úgyhogy mi is csináltunk egy Liszt feldolgozást, és aztán fordítottunk még egyet a dolgon, hogy csináltunk egy saját számunkból egy ilyen lisztes feldolgozást. Ez egy nagyon érdekes feladat volt, és hát annyi eredménye már volt, hogy aztán most nem olyan régen a Budafoki Dohnányi zenekarral közösen adtuk elő a második rapszódiát, úgyhogy rendes, élő, szimfonikus zenekarral, úgyhogy ez tényleg egy nagy élmény volt. És nagyon fontos, hogy nem csak számokat írtok és előadjátok, hanem remixeltek is. Kiknek készítettetek eddig, illetve ki az illetékes? Mindenki készít remixeket, vagy van egy ember közületek? Tulajdonképpen ezt is együtt csináljuk, igazából Hold Viola zenekarnak, az Ákosnak csináltunk remixet, és most állunk Zoránnak is készíteni fogunk egy remixet, úgyhogy viszonylag kevés remixet készítünk, mert ugye a saját számainkkal foglalkozunk a legtöbbet, úgyhogy, de ez is most egy nagyon nagy kihívás lesz, nagyon jó pofa dalból fogunk Zoránnak remixet készíteni. De inkább nem is remixnek hívnám, inkább a mi esetünkben ez inkább átdolgozás. A remix az egy más történet.